Sokan, amikor meghallják a nevet, Scorpion Evo 3, azonnal Csehország jut az eszükbe. Használják rendőrök, katonák és sportlövők szerte a világon. Viszont a legtöbben nem tudják, hogy ez a történet bizony nem Csehországban kezdődik. A történethez vissza kell utaznunk az 1960-as évekbe, ugyanis ekkor jelent meg a híres Scorpion VZ61, amit a csehszlovák fegyvertervező, remélem jól mondom a nevét, Miroslav Rybár tervezett. A cél az volt, hogy alkossanak egy olyan fegyvert, ami kisebb, mint egy géppisztoly, de nagyobb tűzereje van, mint egy szolgálati pisztolynak. A Scorpion nagyon gyorsan ismertté vált, nem csak a Varsói Szerződés tagállamaiban rendszeresítették, nagyon sok filmben és konfliktusban is fellelhető volt. Egy dolgot viszont fontos megérteni. Az eredeti Scorpion és az Evo 3-as gyakorlatilag semmilyen műszaki rokonságban nem áll egymással, az egyetlen közös pont az csak a név. A modern Scorpion története mintegy 40 évvel később nem Csehországban, Szlovákiában kezdődött. 3 fegyverrajongó és tervező elkezdtek egy új projekten dolgozni, a cél az volt, hogy egy kompakt, könnyen gyártható, modern 9 mm-es géppisztolyt hozzanak létre. A projekt neve Laugó lett, ami egy ősi római kori településre utalt, ami most Szlovákia területén fekszik. A fejlesztés során megjelent a Laugó M6-os prototípus és az M8-as is. Ez a két géppisztoly már számos olyan elemet tartalmazott, amit megtalálhatunk a modern Evo 3-asokon is. Ilyen például az egyszerű szerkezet, a kompakt méret, a műanyag alkatrészek és a két oldalú kezelhetőség. A fejlesztők azonban egy problémával szembesültek. Hiába volt jó a fegyver, de nem volt mögöttük akkora gyártókapacitás, amely világpiacra tudta volna dobni a géppisztolyt. A fordulat 2007-ben jött. A cseh fegyvergyártó, a CZ felvásárolta a konstrukciónak a jogait, majd a saját mérnökeivel továbbfejlesztette. A következő években több 10 000 tesztlövést hajtottak végre vele. Alakítottak egy kicsit a kezelőszerveken, újra tervezték az ergonómiáját a fegyvernek, és talán ami a legtöbbet segített nekik, végig egyeztettek és kikérték a véleményüket a rendőröknek és a katonáknak is. A cél így már nem egy ígéretes prototípus volt, hanem egy olyan fegyver, amely szolgálati körülmények között is tud bizonyítani. 2009-ben végre be is mutatták a kész fegyvert. A neve a CZ Scorpion Evo 3 lett. Az Evo, az Evolution a fejlődés szóból ered, a 3-as szám pedig arra utal, hogy a CZ gyár a Scorpio fegyvercsalád 3. generációjának tartotta a fegyvert. Bár a név a legendás Scorpion örökségét idézte, az Evo 3-as valójában egy teljesen új konstrukció volt. Polimervázas, eszméletlen könnyű és kompakt. Ezt a géppisztolyt tipikusan városi környezetre és közelharcászatra optimalizálták. Az Evo 3-as rövid idő alatt nagyon sikeres lett. Ennek több oka is van. A fegyver nagyon könnyű és egyszerű, a működése pedig a hagyományos tömegzáras rendszerre épül, ami miatt a gyártása olcsó lett, a működése viszont megbízható. A kezelőszerveket kialakították mindkét kézhez, a tus pedig nem csak behajtható, de még hosszanti irányban is állítható. Emiatt a géppisztoly eszméletlen kompakt lett, kis helyen is jól el lehet vele férni. Ezek miatt a tényezők miatt a fegyver kifejezetten vonzóvá vált a rendőri egységek számára és a különleges műveleti egységek számára is. Rövid időn belül számos ország rendszeresítette. A történet azonban itt egyáltalán nem ér véget. A CZ rájött, hogy a géppisztoly nem csak a katonai szférában lehet sikeres, és elkezdték a civil variánsokat is gyártani, amiből a leghíresebb talán az Evo 3 S1 lett. Megjelenését követően a piacot elárasztották az utángyártott és a tuning alkatrészek. Biztosan tudjátok, hogy az Evo 3-as géppisztolynak bizony van magyar vonatkozása is. 2018-ban rendszeresítette a Magyar Honvédség, később pedig a rendőrség is.
A hadseregen belül a géppisztoly nem egy általános gyalogsági fegyverként lett rendszeresítve, sokkal inkább a páncélozott járművek kezelői, a harckocsi személyzet, a gépjárművezetők és a speciális feladatkörrel ellátott katonák használják. A rendőrségen belül pedig a géppisztoly azért váltotta le az öregedő AMD 65-ösöket vagy régebbi fegyvereket, mert kifejezetten alkalmas terrorelhárítási feladatokra, járőrautós szolgálatra, objektumvédelemre vagy épületharcászatra. A géppisztollyal kapcsolatban szerencsére nem csak rendszeresítésről beszélhetünk. Az Zrínyi 2026 program keretein belül a magyar állam nem csak egy új géppisztolyt szeretett volna vásárolni, hanem újra szerették volna éleszteni a magyar fegyvergyártást. Sikerült megállapodást kötnünk a cseh CZ-vel, ezért a rendszeresítés mellett már egy licenc alapú gyártásról és összeszerelésről is beszélünk. A magyar fegyvergyártás a Bács-Kiskun vármegyei Kiskunfélegyházán kezdődött el. Sokan azt gondolják, hogy a gyártás kedről szerdára történt. Ez azért nem teljesen így működött. Először a cseh alkatrészeket szereltük össze Magyarországon, majd szépen lassan elkezdődött a fegyveralkatrészek itthoni gyártása. A programba tartozott a CZ-P07, a CZ-P09, a CZ Bren Karabé, ami az általános gyalogsági fegyver lett Magyarországon, és a Scorpio Evo 3-asnak különböző fajtái is. A CZ Scorpion Evo 3 története nem egy ország története, hanem háromé. Szlovákiában tervezték, Csehországban fejlesztették világszínvonalú termékké, és Magyarországon is gyártjuk a haderő modernizáció részeként. Hogyha esetleg használtad, próbáltad már, vagy esetleg szolgálsz vele, kérlek írd meg kommentben, hogy milyenek a tapasztalataid vele. Én köszönöm a figyelmet, sziasztok!